váltó. De csúszik, baszki, durva. Meg már nyomot is hagy. Most milyen gumid van? Pirelli P0, de jól lekopva. Tehát már szvékkesen. Abban az akkordban mi volt? 2-2? Érezted? Ja. 4-es meg kipörög a keréki gyorsításkor. Kanyarba. Pont a legjobb kanyarokban van mi, úgyhogy... Mindjárt száraz. Várjál, hogy megyünk innen ki? Szerintem tolatva, hogy több súly van az elsőn. Ide beleszed már a GT-t is. Most előre, vagy az már összebasszuk a fényt. Megtoljam? Nem akarom nagyon megszólni. Ja nem. Csak ne álljunk meg oda. Ezután mehetsz már, szedd ki szerintem. És menj. Vissza lehet így fordulni? Szerintem simán is most. Hát ez vicces volt. Mondom, ugyanitt szálltunk el egyszer a Gézi Attival. És unja ez a kis eső. Ja, elindult az eleje, aztán... Hát meg pont súlypótát helyezésen voltunk. Ja. Az volt a szar. Elvileg sima. Jó volt, ez is túl gyors volt. De meg túl gyors. Így van. Ez limit volt. Na meg hát az a Mercedes gyorsabban nevette szerintem. Jobb a futóművel. Hát az biztos. Most meg lehet már elbassza ezt a kanyart. Mögöttük az Evorról tudunk, ugye? Elfér az.
már nagyon viszketett. Tudom, igen, már nagyon jött volna. Let's slick gumi van. Arra nagy csoda nincsen. Ennyi? Százmustán. De szépen füst, az dízel. Ja. Bejelentkezés, hogy ez a te féked. Aha. Oké, ezt hallottam az előbb is. Most a zászlóban. Az szép. Szépen kanyarodik a kis izé Mazda. Ja, hátsó kerékhez. Elenged. Ezt mutogatja. Jobb lett? Nem most fog kört mérni, de szerintem érzése kurva jól megy. Nem merem ebbe a kanyarba, mert valami ott szól a bal oldalon. Nem semmi. Az a gumi. Rajta van egy izé. Gumi darab, és szerintem az osztatja. Kapjuk el a borsot. Szerintem ez meg is lesz. Én látjuk minden a dolgot. Szóval a célegyenesi pont meg lesz, és utána megnézzük minden az egyenesben. Hűtsünk egy kicsit. Nem leszel a Porsche. Nem baj ez. Nagyon kelleni fog ez az olajhőmérő, mert most nem tudom, hogy mi van. Olajhőmérő, hanem szerintem csak simán ugyanaz van, hogy neked is felmegy. Kurva, hogy a hő meleg van, ezt mondtam. Meg gondolom, lejött a Andisnak a vákumcsöve. Hát most látom, az meg füstöl a motor. Ja. Mérek utána majd egy izét? Hát nem tudom, még kicsit hűtsük. Nyomsz egy jobb oldali második gombot? Peak? Aha. Jó, fölfele nyilat ez a harmadik gomb. Igen. Csak addig ne szopass kanyarba. Hát el kell engedni a Porsche-t.